Polgár Péter új Kocsmázzatok és mellékhatások című művéből részleteket ad elő a szerző, Polgár Péter, aki én vagyok. S. Tomi bácsi elindul a kocsmába. Én innék veled, te nem akarod, csak nézel utánam az ablakon, ahogy egy asszony néz, ha nem hiszi el, hogy ma is inni kell. Az estének vége is álmodom, hogy virág nyílik a domboldalon. Felébredek, a nap ragyog, és én tényleg ott vagyok. A vesének vége is álmodom, a melegséget a nadrágomon. De felébredek, és láthatom, végigért a lábamon. Ha itt lennél velem, és fognád a két kezem, én nem esnék hanyat, többé már sosem. Ha itt lennél velem, és fognád a bal fülem, nem engednéd el, hazáig úgy hiszem, kedvesem. Anna néni és Barbi bácsi következik. Kezdjetek el enni, hogy legyen mire inni. Akik nem kajálnak, hamarabb beállnak. Mikor majd beállnak, részegen ugrálnak. Hanyat fognak esni, hát kezdjetek el enni. Kezdjetek el esni, hogy legyen mind nevetni. Milyen bolond voltam, piásan udvaroltam. Vadul rád nyomultam, a szöletbe borultam, nem tudtam már állni, most meg nem tudok elválni. Az Izom Boys megérkezik a törzs helyére. Mi van? Úgy szeretném, ha lenne cseresznyém, körtét innék rá, szilvával végezném, az is túl késő már, hogyha itt lenne. De hogyha itt lenne, akkor már nem lenne. Először azt hitték egy UFO, de csak Atti bácsi mászott részegen az út közepén. Az út közepén mászok, hazautat nem találok, körbe vesznek fakabátok, ez bosszant. Sőt, büfögök rátok, szétrobban a szondátok, szájamban savanyú cefrés rossz szag. Ha egyszer odébb állok, az út közepéről majd hiányzok, de odébb meg elnyel az árok, ez bosszant. Részeg vagyok, így bátor, mint egy Jackie Chan imitátor, ütök, rúgok, majd elnyúlok, bosszant. De nem adom fel, tudjátok, bosszúból sörpüfögök rátok, meggyújtja az aurátok a rosszak. Ha egyszer odébb állok, reggelig az ágyam a zárok, szemem ég, mert este nagyot bemostak. Ha egyszer odébb állok, reggelig az ágyam a zárok, Istenem, csak nehogy be, sok! Nehéz a közönségtől búcsút venni, ezt én most mégis megteszem. A rádió kabaré az elmúlt év eszenciája. Második részét hallották.